Nem tudom, ez a Balaton 31-es, ez milyen tőkesúlya van neki? Tök mindegy, de akkor is meg. Hát nem mindegy, hogy milyen most, hogy 1 méter 20-as vagy a kiütőkés. Hát egy 40-es. De hogyha azt megrekedsz, úgyhogy ott ki kell szállni, ezt le kell venni a faszodat, hát ki nem szállok. Nem, akkor akkor fúrunk rá egy nagy léket, az nagy süllyedjen. Az úgy. Megvárom a rendőrséget. Akkor de mi az, hogy megbüntetnek, bevisznek a Bastille-ba. Baj van. Téged, te vagy a kapitány. Én mondom, hogy eltéríted, ez a fegyveres merénylő, ez a Gaz Palesztin, vagy nem tudom milyen, vagy Osama Bin Laden, sorry. El fogok jönni a kompa, értem, kompa, basszeg. Hajós nagyit elhoznak bennünket, kompa. Janikém, tehát egyet ne felejtsd, Janikém, ez nem a lehet, hogy ez a Balaton 31-es, az a komp, ami onnan indult itt félre. Azt nem mondod, hogy Balaton is jobb tudni. Kompa megyünk egyenes Balaton 30-es, a szarad lesz, mondod, lellére Balaton, kocsit is viszünk magunkkal. Miért nem bérelted ki a kompot, bazd, hogy a nagyhajót Keszthelyről, bazd, a 400 személyest, avval mentünk volna itt. De honnét bérelted te? Jachtklubból bérelted? Rosenheim. Olyan onnan is bérelsz időt? Az jó lesz. Janikém, Az jó akkor lesz. sokari. A stressz helyzet az úgy nem. A hajó vagy pánik. Horvát tudod, hogy már lefeküdt időbe. Marian is, meg a Zsuzsi is. Szóljatok már csoki raktárból, vegyétek el. Beszélj, beszélj. Csuk.